Szia, fiam! Jöttél klímát szerelni? Jöttem az ügyfélnek, megcsinálni a vizet. Hát meg nem csak a vizet. Ja, meg majd mindjárt azt is megmutatjuk. Ja, majd megmutatjuk a nagy sok negatív kommentelőknek, hogy igaz, fiam, hogy mit szoktak, mik vannak itt? Milyen meglepetések? Ja, hát vannak. Istenem. 18 évesen Hát igen, mit lehet kihozni pályakezdőként, igaz, fiam? kezdőként. Hát, Na mindegy. jó, most az iskolából ki ezt nem tanul sok mindent, tehát azzal nincs baj, de Na mindegy, jövünk vissza nem sokára, majd mutatjuk bent, hogy meg ezt is megmutatjuk majd milyen lett. milyen lett a víz. Igen. Ma a véremben van. Na most mi jön, fiam? Most A meglepetés. inkább nem mondok semmit. Hozom a kalapányt. Megmutatom mi a Mutasd meg, fiam. mi a... De amúgy az is lehet, hogy ide tervezték a klímát, csak úgy mondom. Miért? Mert hogy ott a konnektor, és az is lehet, hogy nem is ide adták. Nem. Ezért rakták oda. Nem, ezért is. Tettinél ugyanígy volt. Hol? Na. Ez tettinél. Na mutasd meg, fiam, hogy itt. Ja, megmutatom. Ez oda a telefon. Várj, oda vissza. Nem tudom, miért. Mutatom, mi a problematik, hogy nem lehet bedugni a konnektorba a dugvillát. És ezért muszáj szétszedni a gépet. Na látjátok? Ezek a profik, ilyenek is vannak. Ilyen a problémák vannak, hogy egy ilyen miatt kell például egy klímaszerelőt hívni. De Ez meg jó, hogy a fiam klímaszerelő. ezt is megcsináljuk. Tehát ilyen apró dolgokra is oda kell figyelni. Hát igen. Klímaszerelésnél már. Meg amúgy, itt csak gyere ide, Na? hogy még arrébb is lehetett volna rakni egy kicsivel, és akkor elfér a... Hát igen. Hát de látod, nem foglalkoztak vele. Erre nem gondoltak, de hogyha ne adj Isten akármi van akkor, és nem tudjuk kihúzni, Hát igen. az nem egy jó dolog. Na látjátok, gyerekek. És itt azért, akitől rendeltek ezt a mobil kontinert, azért itt pár év tapasztalat van. Na, Ennyit a sziasztok! Sziasztok!